Sziasztok, üdvözöllek titeket ezen a mai videón, és úgy érzékeltem, hogy a mai napra is a Koi Hal kártyalap fog számotokra üzenetet közvetíteni, mivel a tegnapi és az azelőtti kártyavetésen is előjött, ezért úgy gondoltam, hogy elpakolom, de viszont jött is nagyon hamar az üzenet, hogy a mai téma az nem más, mint a bőség lesz, és mivel a kártyalap üzenete, hogy mindig van elég, úgy érzékelem, hogy sokat aggódsz, akár testi tünetek, fejfájás is gyötör, már a mindennapjaidat teszi tönkre ez az aggódás, hogy honnan szerzed meg azt a pénzt, amire szükséged van, és nagyon erősen érzékelek ősöktől hozott szegénységtudatot. Az a probléma ezekkel a dolgokkal, hogy amik ezeket tudatalatti szinten nincsenek feldolgozva, ezek nyilván ősöket ért traumákból erednek, addig ténylegesen vonzod az anyagi gondokat és a hiányt, mivel tudatszintben ezen a hiányállapoton tartózkodsz, ezért nem tudsz bőséget bevonzani, a kettő kizárja egymást. Hogyha feloldanád ezeket a blokkokat, akkor tudnád a felmenői vérvonaladat is tisztítani, és most érzékelem, hogy te egy olyan személy vagy, akinek kimondottan ez a feladata, hogy megdolgozza a felmenői traumáit is, tehát tisztítod a vérvonaladat. Valamilyen szintű spiritualitást is érzékelek most itt, de a lényeg az, hogy fejlődsz, és nem adod fel. Valószínűleg, hogy több nehézségen kell átmenned, mint a környezetedben általában az embereknek, de ez pontosan ezért is van, mivel bevállaltad erre az életedre, hogy te leszel az a személy, aki megtisztítja ezt a minőséget, és nem csak ezt, hanem több mindent is bevállaltál. Valószínűleg, hogy érzékelted, hogy nagyon sok nehézség ért téged, és ezek nem kis volumenű, egészen nagy dolgok. Azt kérik az égiek, hogy vizsgáld most meg, bontsd le csoportokra, témákra ezeket a nehezebb megéléseidet, nagyobb problémáidat, amiket általában sikerült megoldanod, legyenek ezek konfliktusos helyzetek, ahol ki kellett állni magadért, vagy ahol támadás célkeresztbe kerültél, és azt kérik, hogy ezt megteheted fejben is, de fel is jegyezheted, csinálhatsz egy kis térképet róla, külön csoportosítva ezeket az eseményeket, összeköthetőek lesznek a felmenőiddel, valamilyen témakörben. Lehet köze akár, hogyha sokat kell költöznöd, és esetleg összefognak ellened, kiközösítve vagy, lehet, hogy a felmenőit közt, akár a zsidó üldözés során is megéltek hasonlókat az emberek, a szomszédjaik, a saját barátjaik árulták be őket, és ezek bizony olyan lenyomatokat hordozunk, amiket a DNS-ünk által ugye már az anyamékben megkaptunk, hogy ezeket mind nektek kell feloldanotok, de egyszerűen több téma is lehet. Lehet, hogy magatokra maradtatok, itt lehet szó vállásról, lehet, hogy az egyik felmenőnknek nem volt szerencséje a szerelemben, és ezt is hordozzátok, tehát én itt több terhet érzékelek.
lehet, hogy van hajléktalan a felmenők közt, ezért lehet nagyon erősen jelen ez a félelem, ez a szegénység tudat, és aztán ez kihathat nagyon sok felé, például nem mersz munkahelyet változtatni, félsz, hogy a lakhelyedet elveszíted, nem fogsz tudni élelmiszert vásárolni, lehet túlzott spórolásban vagy, illetve sajnálsz magadtól dolgokat. Ezen a szegénységtudaton kéne dolgozni és feloldani ezt. Végezhetsz bőségmeditációkat, kérhetsz külső segítséget, és most kérek egy kis időt elcsendesedni, hogy kapunk-e választ konkrétan erre, hogy lenne-e erre kimondottan egy gyakorlat, vagy amit tudtok végezni. Kis türelmet kérek. Azt érzékelem, hogy legyél rugalmasabb, és legyél sokkal rugalmasabb. Jött a haladj szó, és aztán a maradj is. Akivel rezonál ez a videó, az érteni fogja. Úgy érzékelem, hogy legyél sokkal rugalmasabb, de most azon a helyen belül, ahol vagy. Ahol most vagy. Mint ez a koi hal, ahogy lubickol a vízben, és ilyen áramvonalas mozgást vesz fel. Most azt láttam magam előtt, hogy minthogyha ilyen cikázó mozgást kéne felvenni, és valamiből mégis saját kereteidből, saját kereteidet kéne elhagynod, amivel lekorlátozott saját magad, és most ezek félelmek. Ezek félelmek, és nyilván ezért aggódsz, és keseríti meg a napjaidat ez a félelem, de a koi hal üzenetével mindig van elég mindenből, az univerzum megadja számunkra, és neked is rendelkezésedre áll. Ez egy visszaigazolás, amely megerősít téged, hogyha leteszed a félelmeidet és az aggodalmaidat, akkor be tud lépni ez a bőség az életedbe, de ahhoz először el kell köszönnöd. Gyújts egy gyertyát, ha szeretnél, végezz egy kis gyakorlatot, egy füstölőt is készíthetsz, oltárt is, bármiből, kövekből, ásványokból, szentképpel, ahogy te szeretnéd, virágokkal, ez nincs igazából meghatározva. Mondj egy imát, és beszélj a teremtőhöz, kérlek teremtőm, segíts leraknom az ősöktől hozott terheket, a szegénységtudatot, a félelmet, és mindent, ami hátráltat engem a bőség befogadásában. Köszönöm, köszönöm, köszönöm. A végén ne felejtsétek el ugye 3-szor megköszönni. Esetleg még hozzátehettek valamit, és jelentsétek ki, hogy leteszem az ősöktől hordott terheket, szegénységtudatot, ugyanis már nincs szükségem rá. És lehet, hogy átvállaltad szuveníritásból, szeretetből, mert azt hitted, hogy ezzel támogatod őket, a felmenőidet, de igazából nem. Lehet, hogy erre nem is vagy tudatos. Ez nagyon gyakori, hogy ezt tesszük a szeretteinkért,
hogy cipeljük a problémáikat, még tudatalatti síkon a hitrendszereiket is, de erre semmi szükség nincsen. Hívhatsz segítségül meditációt, mélybe és kilégzéssel vizualizálhatod, hogy belégzésnél megtisztít téged a fehér fény, kilégzésnél pedig egy fekete füst által kibocsátod magadból ezeket a negatív érzelmeket, hitrendszereket. Segíthet neked ez a gyakorlat. Kérd az angyalok támogatását, megadhatod az engedélyt, hogy vegyék át az irányítást feletted, és így könnyebben végbe tud menni ez a folyamat. Hagyd abba az agyalást, magától meg fog történni ez a folyamat, hogyha elkezdesz gondolatokat hozzátársítani, vagy képeket az elmédben, azzal is blokkolhatod. Ez nagyon szépen át fog folyni rajtad ez az energia, csak higgy benne, és semmi mást ne csinálj, maradj könnyed, és csináld ezt a gyakorlatot, ezt az égiek támogatását fogod élvezni, és sikeresen véghez tudod vinni. Ma ez az egy lap jött nekem nagyon erősen, és úgy érzékelem, hogy ez az egy üzenet volt számotokra. De valaki nagyon szeretné, hogy húzzak az angyalkártyából egyet, úgyhogy megnézzük, hogy mi jött nektek. És most rá is pillantottam az egyik angyalkártyára, ami az utóbbi videókban mindig előjön. Ezt is mantrázhatod. Kérd a teremtőt, mutasd meg nekem a helyes utat, Uram, mutasd meg az utat, amelyet követnem kell. Égi útmutatást fogsz kapni, és sikerre fognak vezetni. Megnézem, kapunk-e még egy kártyát. Ha tiszteled és követed a szíved útmutatásait, a jólét most eljön hozzád. A bőségről üzen a kártya, hiszen a jólét az lehet anyagi vagy bármilyen bőség is, ami számodra hozzáad az életedhez, vagy amire éppen szükséged van. Ez is egy visszaigazolás számotokra. Köszönöm, hogy velem voltatok, és kívánom a legjobbat nektek. Szurkolok, hogy sikerüljön ez a kis gyakorlat, de bizonyára sikerülni fog, úgy érzékelem, hiszen nem véletlen, hogy nézed ezt a videót és rád talált, az égiek így akarnak neked segíteni, hogy akár anyagi téren, akár életed más területein is végre be tud fogadni a bőséget, hiszen ennek csak te állod útját, ezzel a gondolat és téves hitrendszerrel. Köszönöm, hogy itt voltatok, legyen csoda szép napotok, sziasztok!